Vezetőedzői szakmai értékelés Baranyai Balázs. A szezon első felének lezárását követően átfogóan és objektíven értékelem az eddig elvégzett szakmai munkát. Az induló év tapasztalatai visszaigazolják, hogy a szakosztály működése a meghatározott szakmai koncepció mentén halad, és a hosszú távú fejlesztési célok megalapozása megfelelő ütemben zajlik. A sportolók fejlődése egyértelműen tetten érhető mind az egyéni technikai és taktikai képességek, mind a csapaton belüli együttműködés, fegyelem és versenyhelyzetekhez való alkalmazkodás területén. A képzési folyamat során kiemelt hangsúlyt kapott az alaptechnikák stabil elsajátítása, a terhelés tudatos szabályozása, valamint az életkori sajátosságokhoz igazított nevelési és teljesítményfejlesztési elvek következetes alkalmazása. A kijelölt célkitűzések irányába számottevő előrelépés történt, ugyanakkor a további fejlődés érdekében elengedhetetlen a folyamatos önértékelés és szakmai finomhangolás. A szakmai stáb munkája meghatározó tényező a folyamat sikerességében. Az egységes szakmai szemlélet, a következetes módszertani munka és a magas szintű felelősségvállalás olyan stabil szakmai környezetet teremt, amely hosszú távon is biztosíthatja a kaposvári jégkorong szakosztály fejlődését és strukturális erősödését. A szülői közösség támogatása és együttműködése szintén kulcsszerepet játszik a sportolók fejlődésében. A közösen elfogadott értékrend, valamint a szakmai irányvonal iránti bizalom hozzájárul ahhoz, hogy a fiatal játékosok kiegyensúlyozott, kiszámítható és motiváló környezetben készülhessenek. A szezon második fele kiemelten fontos időszak, amely fokozott koncentrációt, fegyelmezett munkavégzést és következetes végrehajtást igényel. Ez az időszak egyben egy valódi hajrát jelent számunkra, amelynek célja, hogy a bajnoki évadot szakmailag és közösségi szinten is emelt fővel zárjuk. Meggyőződésem, hogy a jelenlegi szakmai alapok és emberi erőforrások lehetővé teszik a további előrelépést, és biztosítják a szakosztály országos szintű pozíciójának fokozatos erősítését. Baranyai Balázs. Hajrá, Kaposvár! Hajrá, Kasi!